Hazánkban minden negyedik nőnek és minden hatodik férfinak enyhe látászavara van. A felmérések alapján a magyarok 20%-a látáskezelésre szorul, ennek ellenére csak kevesen járnak rendszeresen szűrővizsgálatra. Gyakorlatilag egyáltalán nem járunk szemvizsgálatra, viszont a munkahelyünkön nagyjából évente megnéznek bennünket, úgyhogy részünkről ennyi. Nyilván fontos, persze, mint minden orvosi vizsgálat fontos. Az egyik bajai szemész szakorvos azt mondja, az első szűrés újszülött korban történik, később két évente legalább el kell menni ellenőrzésre. Ami a leggyakoribb, az a nyilván a rövidlátás, vagy a hipermetrópia, tehát a pluszos szemüvegek, akik olvasni nem tudnak, ezek gyerekkorban is előjönnek. Felnőtteknél általában az elhanyagolt esetek hozzák fel a figyelmet erre, hogy erre oda kéne figyelni, mert a szülő az egyik szemével tompán lát. Tehát azoknál mindenképpen meg kell nézni a gyerekeket is. Hát is ez kezelhető. Ez a készülék, az úgynevezett réslámpa, ez tulajdonképpen nagyításban mutatja a szemünk az előső felületét, felszínét lehet vele látni. A szakemberek a berendezések segítségével a szemnyomást és a fénytörést is meg tudják vizsgálni. Az adatok alapján pedig látják, hogy az értékek mennyivel térnek el a normálistól. Ezt az adatot mindenképpen csak támpontnak tekintjük, tehát a komputeres mérés alapján szemüveget felírni, illetve szemüveget elkészíteni nem lehet. Ezután mindenképpen szükség van a hagyományos vizsgálatra is, amikor az illetővel ugye olvastatjuk a szokásos táblát, és közösen döntjük el azt, hogy melyik dioptriák lesznek neki a legideálisabbak. Október a látás hónapja. Az üzletvezetője azt mondja, ilyenkor akár 2-3-szorosára megnő a forgalom, naponta 30-40 embert is megvizsgálnak az optikában. Igazából az a célja, hogy megpróbáljuk az embereket arra rászoktatni, hogy rendszeresen járjanak szemvizsgálatra, ellenőriztessék a látásukat, illetve egy picit mélyebben nézessenek bele a szemükbe, tehát ez alatt azt értem, hogy szemfenékvizsgálat, illetve szemnyomásmérés. Egyes szembetegségeket 6 éves korig lehet kezelni, így a probléma korai felismerése elengedhetetlen a teljes gyógyuláshoz.